Hölgyeim és uraim, tényleg ez egy nagy pillanat, mert a Gitár Titán versenyünk úgy folytatódik, hogy Dani, aki lusta, spontán nem érkezett. volt kedve ideje benevezni, de amikor ide érkeztünk, akkor egyszerűen ide tolta magát gitárjával együtt, és azt mondta, megmutatja a művészetét. Tehát az isti rajongók is iszonyatos nagy tapsban törnek ki, amikor azt mondom, hogy a színpad Medve Danié! Igazi rocker! Láttad azt a hajmozgást? Ez az, Dani Maci!